Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mi van vele, mi történik vele mostanában, gondol-e még rátok, akar veletek még bármit is. Úgyhogy ezzel kezdjük és folytatjuk. Tehát a kérdés az, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, milyen gondolatai vannak, mi történik körülötte. És ez itt a kérdés most. Lássuk. Elképzelhető, hogy ő egy új kezdetben reménykedik, egy olyan kezdetben, ami pillanatnyilag még nagyon bizonytalan, de lehetséges, hogy valaki mégis erre ígéretet tett neki a múltban, vagy valakivel olyan módon beszélt erről, hogy mégis elképzelhetőnek tartja, hiába érzi azt, hogy bizonytalan. És ez az új kezdet, ez lehet például egy nem felvállalt kapcsolat is, egy olyan kapcsolódás, ahol, vagyis ő olyannak szeretné, mondjuk így, amit nem a nyilvánosság előtt szeretne tartani, de akkor meglátjuk, hogy most megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg például erről a látogatásról, tehát erről a kapcsolatról, mit tudhatunk meg erről a látogatásról. Ez most egy találkozó, vagy pedig egy nem felvállalt kapcsolat, vagy miről van itt szó. Úgy tűnik jelen esetben hát inkább ez egy ilyen találkozó, tehát lehet, hogy ez már egy meglévő kapcsolat, és azt látom, hogy ő benne nagyon is erősek a szenvedélyek és a vágyak, ami egy újabb találkozástra inspirálja őt. Viszont ez azt jelenti, hogy neki akkor néhány olyan dolgot, ami az ő életében stabilnak gondolt dolog, azt hátra kell hagyni, és ezen ő nagyon sokat filózik, nagyon sokat gondolkodik, nagyon sokat vitázik magában, hogy maradjon-e, tartsa-e magát ehhez az korábbi elképzeléseihez, vagy menjen-e és élvezze ki az életet addig, ameddig lehet. És ez például lehet egy meglévő család is, és amellett, mint mondtam, egy nem felvállalt kapcsolat, de ezek lehetnek olyan elvek, amelyeket ő a korábbi, vagyis hát amelyeket ő a gyermekkorában tanult, vagy a korábbi életében magára vett, és most itt ez a találkozás hatására neki ezeken az elveken változtatni kellene, amit úgy látom, hogy egyelőre nem nagyon akar, mert a bíróval azt gondolom, hogy itt nézzük, mit gondoljak a bíróval. Azt gondolom, hogy itt ő már megégette magát a múltban, hasonló helyzetben, érzelmileg, és az is lehet, hogyha például, mint mondtam, neki van egy családja, és amellett ezt mint egy nem felvállalt kapcsolatot szeretné csinálni tovább, akkor bizony itt hazudni kellene, és inkább egyenlőre például azt is választja, hogy hazudja ott az érzelmeket, mert ha nem hazudja, akkor viszont anyagi veszteségek érhetik. Úgyhogy hát ilyen nagy dilemmában van ez a személy,
De most a gyermekre kérem, hogy akkor mi ez az új itt gyermek, vagy új életszakasz, vagy ebben a kapcsolatban új, tehát mit jelent itt ez a gyermek? Hát elészen úgy látom, hogy neki kell itt megújulni. Kifejezetten az ő belső megújulásáról van szó, méghozzá egy hatalmas átalakulásról, ami jó lesz az életében tulajdonképpen, de ehhez bizony ő neki lehetséges, hogy le kell mondani a szívének kedves szeméről, vagy pedig ő érzi így, hogy le kell mondania, mert csak akkor tudja ezt a nagy átalakulást megvalósítani, és akkor lehetséges ezt megoldani. Ami elképzelhető, hogy ilyen is van, hiszen gyakran szoktam mondani egy 3-as kapcsolati kirakásnál, hogy amikor ilyen belső átalakulás szükséges valakinek, általában ugye a középső akkor lehet az is, hogy ő neki ki kell lépni tehát a meglévő kapcsolatából, de bizony az is lehetséges, hogy ott kell neki megtanulni más módon élni, más módon viselkedni, más módon magára venni a felelősséget, például a gyerekekkel, ha vannak gyerekek, akkor neki jobban részt kell venni a gyerekekkel való közösségben, de szóval bármi lehetséges, amit ott meg kell tanulnia, vagy pedig ugye az is lehetséges ilyenkor, hogy annak ellenére, hogy mindent is bevet a társ a maradásra, hogy neki bizony meg kell lépni. Ez teljesen egyénfüggő, hogy kinek milyen sorsfeladattal, életfeladattal érkezett. Ezt így nem lehet senkinél így általánosságban megmondani, mert nagyon-nagyon-nagyon sok mindentől függ, hogy ő neki most éppen mi az, amit meg kell oldani. Ennél a személynél is az látszik, ennél a szeretett személynél, hogy ő neki bizony egy ilyen jellegű átalakulásra van szükség, és láthatóan nagyon nagy nehézségekkel találta szembe magát, hogy ezt így átgondolja, egyrészt még az átgondolást is, hogy most akkor ő neki mit kell csinálnia. Hát még a megélés az majd még nehezebb lesz. Na de megnézzük, hogy ez a szívének kedves személy, aki itt kijött, az te vagy-e? Úgyhogy rá is kérdezzünk, hogy mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban. Mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban? Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban? Lehetséges, hogy a múltban ő nem hallgatott a lelkének a hangjára, a szíve szavára, ahogy szoktuk mondani. Ő nem hallgatott a belső hangra, nem foglalkozott vele. Lehet, hogy volt az életében egy olyan személy, vagy még mindig ott lehet, de mindenképpen a múltban volt az életében egy olyan személy, aki kvázi megmondta neki, hogy mit kell gondolnia, mi a jó gondolat. Még akkor is, hogyha esetleg ő ezzel nem értett egyet, a békesség kedvéért ő is azt gondolta, és ez ugye nagyon is összhangban lehet az, hogy ő nem hallgatott a szíve szavára, hanem megfelelésből, vagy téves kapcsolati minták alapján úgy gondolta, hogy ő neki úgy kell viselkednie, ahogy a másik fél elvárja, mert mondjuk ezt látta otthon a szülőktől, ezt látta a testvértől,
Szóval mindenkitől ezt látta, és akkor ezért ő így nőtt fel, hogy így kell viselkedni, hogy amit ez mond, a társ mond, akkor az szentírás, és akkor én itten maradjak csak nyugodtan csendben. Tehát lehetett ő ilyen, vagyis lehet ő ilyen belső gyermeksérüléssel, mert itt erről van szó, és akkor ennek az alapvető gyógyítása az itt kezdődik, hogy ezeket fel kell tárni, fel kell ismerni először, aztán utána feltárni, hogy mikor, hogyan jött létre, és aztán ő magán dolgozni, hogy akkor megértesse az elméjével, hogy hát bizony az attól, hogy én nekem gyerekkoromban olyan volt, vagy én olyan környezetben éltem, vagy attól, hogy ezt várják tőlem, a környezetem, nekem még nem kell így viselkedni, de ha nekem ez jó, akkor én dönthetek úgy, hogy így akarok viselkedni, bár nem szokott jó lenni, mert általában lázadni szoktunk ellene. Na de akkor megnézzük, hogy hogy jön ide a veled kapcsolatos dolgokba ez a múltban nem a szíve szerint élt, vagy nem hallgatott a szíve szavára dolog. Egyébként még az is lehetséges, hogy esetleg ha te idősebb vagy, akkor vagy élettel, vagy gondolkodásban megfontoltabb, akkor lehetséges, hogy te ébresztetted rá erre, hogy ő a múltban bizony nem úgy élte az életét, hogy figyelembe vette volna a saját lelkét, hanem, mint ahogy az előbb elmondtam, minden más úgy igaz, amit elmondtam, hogy ő meg akart valakinek felelni, vagy ilyen mintát látott. Tehát, hogy ez a másik verzió, hogy ha te ilyen helyzetben vagy, akkor te ébresztetted rá erre, hogy bizony ő mit csinált. És ez már az előbb is kijött, azt hiszem. Na, de akkor megnézzük itt a gondolatot, hogy mi mindent gondol ő még veled kapcsolatosan. Hát azt is gondolja, hogy a veled való találkozást azt az égiek rendezték el, és annak ellenére, hogy váratlanul és hirtelen tört rá, mégis nagyon élvezi és nagyon örül neki, hogy ez összejött, és hogy ezt így elintézték neki az égiek, és akkor a lelkészre is kérnék, hogy akkor mi minden mást is történik, így a lélek, a szív szavának a megértése folytán, hát bizony ez, hogy ő kezd rájönni, és akkor itt szinte ugyanaz, amit elmondtam, kezd rájönni arra, hogy ő hogyan, milyen mintákból, vagy hogy honnan, arra nem jött rá, hogy honnan alakult ki, arra jött rá, hogy ő így viselkedik, mert hogy ez a szokás, hogy ő nem vette figyelembe azokat a dolgokat, amit ő maga belül érzett, vagy ő szerinte jó lett volna, hanem mindig hallgatott a másikakra, vagy hallgatott arra, amit a szüleitől, a testvéreitől, tehát a nagy családjában látott, és bizony erre kezd így ráébredni, hogy ő nem a saját életét élte, hanem valaki másét. Na és akkor a hamisságra kérnék szépen. De azt is jelentheti még itt ez a hamisság, hogy bizony ő neki ennek hatására, mert hogy ő nem azt élhette meg, amit ő belül érzett, ezért kezdte kialakulni neki a függőségei, hogy elmenekült a függőségekben, menekült azok elől, a gondolatok elől, illetve a belső hang elől, ami szólt benne, hogy hello, kellene velem foglalkozni, és ő ezt nem akarta hallani, mert megvolt benne
elköteleződés, amit a gyermekként megtanult, amit ugye, mint mondtam, az egy belső gyermeksérülés, hogy én nekem így kell viselkednem, mert ez az elfogadható. De persze vannak normák, meg szabályok, de nem mindig és nem 100%-osan egy másik személynek az akarata szerint éljük az életünket, hanem betartjuk a szabályokat, de ettől még van saját gondolatunk is, viszont neki nem nagyon volt, és ez elől való menekülés lehetett egy függőség, aminek az elhagyása, annak a megváltoztatása, az különösen nagy nehézségekkel jár, és úgy látom, mintha ebben tulajdonképpen a benne lévő vágyak segítenék, mármint hogy annak a megváltoztatásában, az elhagyásában, a függőségei, már akinek van, annak az elhagyásában, a benne lévő vágyak, azok nagyon ösztönzőleg hatnak rá. Még erre az üzenetre kérnék szépen, hogy kivel kapcsolatosak ezek a vágyak, ez az üzenet, ki beszélt erről neki. Lehetséges, hogy ha van neki kapcsolata, akkor az is szóba került, hogy elválnak tőle, hogyha ezen nem változtat, és itt a vállás lehetősége volt az, ami ösztönzőleg hatott rá. Na hát, hogyha te vagy így az érintett, akkor te lehettél az, de hogyha ő neki van egy másik kapcsolata, akkor akár ott is elhangozhatott ez. De akkor megnézzük, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, ez a kérdés, hogy mit érez a néző iránt ez a szeretett személy. Lássuk, milyen érzései vannak. Nagyon erős vágyakkal van irántad, az biztos. Tehát, és ráadásul már nagyon régóta megvan benne, tényleg ilyen szinte szétfeszíti, úgy érzem, ez a benne lévő szenvedély és tűz, amit irántad érez, és akkor a szerencsétlenségre kérnék szépen. Hát ha ez egy 3-as kapcsolódás, akkor lehetséges, hogy itt a jelenlegi kapcsolata, vagyis a kapcsolata akadályozza őt abban, hogy ezeknek az érzéseknek ő eleget tegyen, vagy kielégítse a saját kívánságait, az érzéseit, mert olyan, minthogyha ha ezt megtenni, akkor ezzel bizony a társában hatalmas féltékenységet generálna, meg nem csak a társában, tehát hogyha van gyerek, akkor azok is, akár felnőtt gyerekek is, szóval, hogy akkor mit gondolnának és mit történének. Lehetséges, hogy itt kiderült már, vagy valamit észrevehettek, például, hogyha itt 3-as kapcsolatról van szó, de ha nem, akkor viszont, tehát hogyha itt nem 3-as kapcsolatról van szó, akkor viszont lehetséges, hogy az érzéseinek a megnyilvánulása olyan akadályokba ütközik, amit az előbb is láttunk, hogy az ő számára fontos személy az annak okozna vele úgymond nehézséget, és akkor itt megint visszatér a megfelelési kényszerhez.
Na de akkor megnézzük, hogy mi ez a utazás. Mi ez az utazás itten? Hová menne ő? Hát úgy látom, hogy itt egyelőre nem nagyon látja a lehetőségét annak a találkozásnak, a veled való találkozásnak, viszont hát szinte beteges az, amennyire ezt szeretné, és az, hogy ő ezt most nem tudja megtenni, ettől ő teljesen kétségbe lehet esve, vagy van esve. És a távolság, ami köztetek van, ez őt úgymond megőríti teljesen, és a vágyra kérnék szépen. A vágyra kérnék. Mi itt ez a vágy? Lehetséges, hogy ugye a múltbeli akadályok vagy nehézségek azok mély traumát okoztak benne, vagy benned is okozhatnak, de ő benne érzem itt leginkább, tehát hogy a múltban is ez történt már vele, és most is ezt éli meg, hogy ennek a hiánynak, tehát hogy ő nem tud menni, nem tehet szabadon dolgokat, nem fejezheti ki a vágyait, az ő benne nagyon-nagyon mély traumát okoz. Nagyon. Egyes esetekben lehetséges az, hogy ez a trauma például azt is jelentheti, hogy ő nagyon aggódik az anyagiak miatt, és még a pénzre kérnék szépen. Az anyagiak miatt, illetve fél attól, mint az előbb is mondtam, tehát hogy ott szóba került a vállás a dolgoknál, és itt is arról lehet szó, hogyha ő ezt így megtenni, akkor mármint a veled való kapcsolódást, akkor neki bizony akár anyagi veszteségei is származhatnának belőle, amit pillanatnyilag még nem képes felvállalni. Jó, hát akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő néhány napos egyhetes időszak. Fog-e ez a személy végül is irányodba tenni lépéseket? Azt láttuk, hogy mire vágyik veled kapcsolatosan, tehát erre már nem kérdezek rá, de azt igen, hogy mit szándékozik tenni feléd, vagy akar-e bármit tenni, mert hogy még nagyon-nagyon kötik őt a régi dolgok, és akkor lássuk, hogy következő néhány napban, egy hétben ez a személy fog-e közeledni, és ha fog, hogyan a néző irányába. Mire lehet tőle számítani? Hát úgy látom, hogy ő itt egyelőre a belső magányában el van. Nem nagyon tudja ő ezt így, egyelőre úgy látszik, hogy nem tud ezen túllépni, bár bizonytalanság itt van, úgyhogy kérdezzünk rá az özvegyemberre, hogy mit tudhatunk meg, mit gondol ki. Édesem, hát nagyon vágyik. És akkor az utazásra is még. Hát nagyon-nagyon nagy benne a vágyakozás. De ez még mindig kétesélyes, hogy bemerje vállalni. Hát inkább azt mondanám, hogy van, akinél be fogja vállalni, hogy azért jönni fog, és a távolságra, a katonatisztre is szeretnék kérni.
itt úgy gondolom, hogy neki nagyon át kell alakítani a saját magát, mert hogy ne féljen már ennyire ettől, hogy mit fog szólni itt ez a személy bizony. Tehát ne attól tegye már függővé az életét. És a legelőször jött ki, hogy ő azt hiszem, hogy ő mennyire függővé teszi az életét attól, hogy ő milyen szokásban, vagy hogyan élt. Bíróra is kérek. Hát itt nagyon nagy a valószínűsége, egyrészt ugye az, hogy ez hármas kapcsolat, másrészt pedig az, hogy ő mindent annak rendel alá, és mint ahogy szoktam mondani, tehát hogy az, hogy most egyik kapcsolatnál mi a feladat, hogy ő neki most ebből mit kell megtanulnia, azt, hogy merjen ellent mondani, vagy azt, hogy ő magát alakítsa át, és abban a kapcsolatban mutassa már meg, hogy ő kicsoda, micsoda. Ez teljesen egyéni függő, hogy neki mit kell megélnie, viszont ezt így nem lehet megmondani, de ez biztos, hogy ő ezen nagyon nehezen éli meg. Ő neki most valószínűleg egy ilyen időszaka van, amikor ezen a nagy transformáción keresztül kell mennie, és ez bizony nem egy könnyen megy, főleg, hogyha ellenáll, és akkor ennek sok jele lehet, hogy ellenáll, vagy pedig nem. Mert amikor nem állunk ellen, tehát amikor jót választunk, mert minden pillanatban választunk, még akkor is, hogy kimenjek a szobából, vagy ne, vagy most menjek ki, vagy csak később, ezek is választások és döntések sorozata. Tehát, hogy amikor jót választunk, kimegyek, akkor pont akkor megyek ki, amikor éppen le kell kapcsolni akármit a kaja alatt a tűzet, vagy éppen látok egy szép madarat az udvaron, tehát rögtön jönnek ilyen pozitív dolgok vissza, vagy éppen leszakad a polc, amire kiérek, és akkor például tudja, hogy nem jó az a dolog, tehát ez ilyen nagyon extrém, de ilyen módon nyilvánulnak meg az, hogy most jó irányba haladunk, vagy sem, és a döntéseink, minden ilyen döntés. És lehet, hogy például ez a polc leszakadás, ez nem a mostani döntésünknek a következménye, hanem 2 héttel ezelőtt volt már egy valami másik döntésünk, és például akkor úgy döntöttünk, hogy jó, elég lesz a kisebb tipli a falba, és akkor az nem bizonyult jó döntésnek, tehát ez meg ilyen direkt módon lehet értelmezni, de így van mindennel, tehát minden lelki döntésünknek ilyen látható és láthatatlan következménye van, és ő most a láthatatlan következményeket próbálja ésszel megoldani, amit nem lehet. Köszönöm, hogyha itt voltatok, és köszönöm, hogy nézitek a videót. Ha úgy gondoljátok, hogy a ti egyéni élethelyzetetekre nézzünk rá, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, vagy pedig ott van az, hogy meg is tudjátok rögtön bankkártyás fizetéssel rendelni. Ha úgy gondoljátok, hogy ez már egy visszatérő probléma, és nem csak nálad, hanem a szüleidnél, nagyszülőknél, vagy még feljebb, a dédszülőknél is, akkor nagy valószínűséggel családi karmában benne van ez ilyen nehézségek, és ezt lehet oldani, ennek az oldásinak is a leírása is, meg az elérhetősége is ott van a leírásban, a weboldal, ahol ebből bővebben olvashatsz. De nyugodtan ez ügyben is írjál rám, nagyon sok mindenkinek hoz olyan oldódást, vagy olyan megkönnyebbülést, felszabadulást, amit nem is tudott, hogy emiatt van. Érdemes ezen elgondolkodni.
olyan, mint a családállítás, csak egy picit más. Egyébként ugyanazt a célt szolgálja, és ugyanaz az eredménye is, vagy hát hasonló az eredménye is. Úgyhogy a kommentben pedig nyugodtan írjátok meg, ha van ehhez kapcsolódóan véleményetek, vagy hogy nálatok ez hogy működik, vagy mit gondoltak erről. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat is, és egyébként mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!